fog ízleni. A spenótos pulyka már. Hoppá, nem volt túl nagy után. Lilla. Azaz, ügyes vagy. Ne csapnák ki a kezemből. Köszönöm. Azt mondja, hogy ez lehet, hogy jó. Mit csinál, apa? Oldalról egy kicsit nehéz. Öltözködés lesz. Itt bizony ebéd után öltözködés lesz, meg fürdés. Na, sejtem. Lilla? Mit mond a kismadár, ha hisztizik? Azt mondja, hogy csip-csirip. És a kismedve? Brum, brum. Nem alszom, és punktum. És csak vele. Így, tessék. Így. Finom az álma? Rágjad. Hát azt mondja, majd elolvad. Tessék, Tamás. Majd elolvad, ez magától nem kell megrágni. Ezzel az első fogával próbálja az a kettővel. Azzal rányagít. Igen, ott van, már meg van olvadva, finom. Pepű. Ez egy kicsit nagyobb féle, várjál. Tessék. Keresek